Szlovénia átvette az Európai Unió soros elnökségét Portugáliától. A következő fél éves időszakban a szlovén elnökség számára prioritás lesz az EU nyitása a nyugat-balkáni országok felé. Ezzel kapcsolatban az Európai Bizottság elnöke Ursula von der Leyen azt mondta, hogy a bizottság teljes mértékben elkötelezett a nyugat-balkáni nyitás mellett. Elkötelezettek vagyunk abban is, hogy elősegítsük a tárgyalásokat Albánia és Észak-Macedónia között. Üdvözlöm ezért az EU nyugat-balkáni csúcs találkozóját, amelyet önök kívánnak megszervezni az EU-s elnökségük alatt, mondta többek közt az Európai Bizottság elnöke Janez Janša szlovén miniszterelnöknek. A következő 6 hónapot viszont beárnyékolhatják a jogállamisággal és a polgári szabadság jogokkal, legutóbb például a magyar pedofil törvénnyel kapcsolatos nézetkülönbségek. A szlovén miniszterelnök Ljubljánában azt mondta erről, Szlovénia nem támogatja, hogy Európa megosztottá váljon. Ezért EU elnöksége idején őszinte segítője lesz a jogállamiságról és az emberi jogokról folytatott vitáknak. Janez Janša ezzel együtt emlékeztetett arra, hogy az Európai Unió 27 különböző történelmi háttérrel és kultúrával rendelkező tagországot számlál, ugyanakkor nem minden ország élhetett évszázadokon át jólétben és demokráciában. Az EU soha nem lesz olvasztó tégely, amelyben minden tagország azonosan gondolkodik, fogalmazott a szlovén miniszterelnök. Egyebek mellett Janša beszélt arról is, hogy folytatni kell a koronavírus járvány legyőzését célzó intézkedéseket, illetve hogy EU elnöksége idején Szlovénia főként a járvány utáni károk helyreállítására összpontosít.